Sziasztok! Ebben a videóban most egy nyelvtörős videót fogok nektek elkészíteni, amiben nézek nyelvtörőket és próbálom őket kimondani. Szerintem nem fogok sok sikerrel járni, de nézzük meg. Én ebben nem vagyok annyira jó, hogy nyelvtörőket kimondjak egy csomó idő. Tehát ígértem, hogy gyorsan. Szóval drukkoljatok. Itt van mellettem a gép, amin be tudom írni a nyelvtörők, és bármilyen oldalt megnyitok. Tök mindegy, nekem csak legyenek jó nyelvtörők. Szóval akkor kezdjük is el. Megnyitok egy nyelvtörő oldalt. Úgyhogy... Jaj. Na, szóval... Nyelvtörőkét képtelenség.hu. Jó lesz. Na. 5 török, 5 görögöt dögönyöz, közös erőmök közt, föld, döbörög, ördögök közt könyörög. Na. 5 török, 5 görögöt dögönyöz, közös örömök közt, föld, döbörög, ördögökhöz könyörög. Oké. A második. Nem minden fajta tarka, barka, szarka, falka, tarka, barka, csak a tarka, barka, szarka, falka, tarka, barka. Ha. Nem minden csacsi, csöcse, csecse, csak a csecse, csacsi, csöcse, csecse, mert ha minden csacsi, csecse, csöcsű volna, akkor minden csacsi, csecse, csacsi volna. 4. Stuc, tojás sárgája. Oké. 5. Talán platán, ne talán palánta, ne talán platán palánta. Na, talán platán, ne talán palánta, ne talán platán palánta. Oké. Állj meg vagy. Vad megy, mi? Állj meg vagy. Vad megy mag, hadnagy. Oké. Károly kaszárnya kellős közepén 9 katona 9 kiló köres kását keserves kínok között kakált ki. Oké. Érdekes. A megrövidítebbintendő, Jézusom, nem a helyes szó, az úgy van, hogy megrövidítendő. Jó van. Akkor jó a hajó vitorlája. Oké. Akkor most jön a következő. Ici, pici, pipi, cici. Jézusom! Mama, ma madártejet csinál. Az egyik picike pocok, pocakon pöckölte a másik picike pockot, erre a pocakon pöckölt picike pocok, pocakon pöckölte a pocakon pockölő picike pockot. Ez olyan cuki. Elképzeltem. Lenin mauzóleumának a lelinoleumozása. Oké. Az ipafai papnak fapipája van, ezért az ipafai papiba. Egy pici pocok poci, ez meg volt. Szerencsés csősz, cserszömörcés sört szűrcsöl. Derenged, orongot, merenged, szorongot, kerenged, dorongott, de nem vett korongot. Kedven kereket dett kocsikázás közben kitörött kellemen kocsisom, karja kérlek, Károly komám, küldjél kámfort kelemen kocsisom karjának kámforozására. Oké. Elég furák vannak itt, nem mindegy. Mit sütsz, kiszűcs, tán, sós, sushi, szószos, sült, húst, sütsz, kiszűcs. Én ezt úgy ismerem, hogy mit sütsz, kiszűcs, tán, sós, húst,
Sőt, kis szűrt. De mindegy, így is jó. Már volt vagy ősz szinte? Már volt vagy ősz szinte, mikor egyősz inte, mert ő szinte őszinte. Már volt vagy... Ja, ez volt most. Cseresznyemag vagy megymag. Togyán Orbán kormány. Jézus, mi ez? Megbecseleníthetetlenségeskedéseknek. Amúgy én ezt úgy ismerem, hogy megszentségteleníthetetlenségeskedéseitekért, vagy el kell káposztásított tanítottátok. Megymag, szelíd megymag, vagy vad... Jézusom? Megymag, szelíd megymag, vagy vad megymag, vagy? Jézusom. Károly király a kecskeméti kaszárnya kellős közepén 9 kiló kukoricakását keserves kínok között kakált ki. Ez ma volt. Egy pici... Ez is volt. Csak majd megírták ezt. Meguntam Györnek, gyönyörű gyöngy, varaban laktomat, mert a Dunaraba, rapsz, rágja a lábamot. Jaj, ez nem tudtam megírni nélkül. Akkor rapca, rágja a lábamat. Tejtartó, autóajtó. Göbdől görnyedve, görögdinnyét görgetve, göröngyre lépett. Oké. Szia! Bocsi, telefonáltam, akkor most... folytassuk. Kati kéket kakül. Én? Nem. Oda rakod az arabokat, ahova rakod a poharakat. Sikerül. De hol van ez a fekete bikavat? Bocsánat, megint. Bocsi. De szóval, alatt van taslaka, hatalmas falakkal, nagy vaslakattal. Hatalmas falakat tas apja rakatta. Tas anyja hatalmas almahalmazt raka az asztalra. A 6 kamasz fakanalakkal, vaskanalakkal lapasztja a hatalmas almahalmazt. Aggastyámban aggatják, gatyáikat aggatják. A tik-tak, titka, a taktika. Ezt ne felejtsétek el. Egy Sepsiszent Györgyi szájsebész asszisztensre sincs szükségem. Mi van te? A kakas kikukorékolási engedélykér. Jó? Hát, ki megy már? Nem. Ezt most nem engedem, oké? Amúgy ő a kutyusom. Nézd oda. Jézuska is ott van. Kerületi kerülgető, kerülgetni, a kerületi kerülgetendő, kerülgetni való, de a kerületi kerülgetendő, kerülgetni való, kerülgeti a kerületi lerülőt. Mi van, baby? Na, haladj el. Na. Nem szabad karmolni, oké. Mi van, bubukám? Jó van, most hagyjuk, mert most videózok, hagyjatok békén. Na. Időszakos, szakaszos sávlezárás. Hát ennyi lett volna ez a videó szerintem. Elég szerintem, mert egy csomót beolvastam. És semmilyen tetszett nektek, ha igen, akkor iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, és kommenteljetek bármit. Puszi, sziasztok! Habcsókjaim!